Szlár 18-as hajó, egy remek magyar tervezésű hajó, Déri Attila által. A Magyar Vitorlás Szövetségnek az aktív státuszát élvező hajóosztály, magyar bajnokságot, magyar bajnokot is hirdetnek benne. Kétszemélyes, a versenyen ketten indulnak benne, de mivel a hajó lajstromozott, így 3-4 fő számára is tökéletes családi vitorlázás alkalmával. 3 vitorlázata van, egy 10 négyzetméter feletti grósz, 6,5 fok, és egy elég nagy genakkere, egy 23-24 négyzetméteres genakkere. Ez elég jó vitorlás élményt ad. Annak ellenére egy lajstromozott, egy nagyon sportos hajó, rendkívül jó vele vitorlázni, abszolút hozza a mozgékonysága, az élményt, amit az ember esetleg felnőtt fejjel keres, egy kicsit sportosabb, egy kicsit aktívabb kikapcsolódás jegyében. A közösség az elég jó, tényleg nagyon segítőkész, a versenyen is mindenki megtalálja a saját ellenfelét. Annak ellenére, hogy van ifjúsági vitorlázói tapasztalatom, vagy itt az Optimist edzői munkásságának köszönhetően van valamennyi rálátásom a versenyzésre. Nekem is ugyanúgy abszolút újdonság a foknak a kezelése, a genakkernek a kezelése, az együttmozgása az illéssel, a kormányossal, tehát ugyanúgy van kihívás, de ettől szép, hogy vannak olyan részei a futamnak, amiben esetleg némi előnyünk van, és van olyan, amiben rengeteg hátrányunk. Nem mindig egyértelmű, hogy éppen kihúzza be a futamgyőzelmet, kivezeti az aktuális futamot, és ez az élmény tényleg egy elég jó. Én úgy gondolom, hogy maga a hajóosztály is esetleg olyan fiatalok számára, akik egyetem mellett keresnek valami jó, sportosabb élményt, tényleg egy tök jó közegben, érdemes lehet kipróbálni ezt a hajót.